Vagyok, és most nem tart velem senki. Most mesteremszízni fogunk a bérelt szerverek Sky PvP 2-n. Itt egy gyerek hullott. Egy majdnem leesett. Menekül, leugrik. Úgyni. Én beopézok. Valaki megtámadott. Ez leesett. Ez meg elővett valamit tőle. Belenyitottam véletlen ládába, nem baj. Nem tudom, hol van a tűztől. Majd szerintem le fogom szedni ezt a textúra packet, ami a default, csak kicsi a tűz benne. Mert én úgy szeretem. Amúgy ezt nekem tetszik, ez a textúra pack. Sokan nem szeretik a tűz miatt. Nem kell figyelembe venni. Mindjárt vissza kéne menni a spawnra. Aztán kimegyünk végre harcolni. Hát, ha valami jó lesz. Előbb nem vette fel videóra, de kicsaptam 2 gyereket. Elég szépen hullottak. Na mindegy. Az a jó. Gyors bevásárolok, aztán megyek. Easy. Egy kicsit több speed kell nekem. Én sokat használok speedből. Csak úgy tudok PvP-zni. Meg szerintem majd ha ennek vége lesz ennek a videónak, akkor ezt feltöltöm, leszedem azt a textúrát, és lesz még egy. Ha tetszik, dobjatok egy lájkot, és iratkozzatok fel. Gyere, ne íjozzá! Gyere, 1v1, gyere! Gyere, akkor te! Valaki, ott egy gyerek, azt kicsaptuk. Azt előzőleg is kicsaptuk, és kilök a nyomi. Jaj, de jó, ügyesek. Nagyon jók, ugye, gyerek? Ezt nem szeretem. Akkor kiütna. Egy OP. Nagyon gyorsabban így tudom. Próbálgattam a számokkal, de nem megy nekem még. Jaj, majd megtanulom. A cserélés az nagyon megy az 1, 2, 3, 4-jel. Azt értem, hogy kell, azt tudom is, hogy izét nem értem, hogy ilyen gyorsan sorrendben lehet rakni cuccokat, láttam videóba. És akkor szeretném megtanulni. Eddig úgy Barnival volt videó, de most ő sincs, mert nem tudom, hova kellett mennie. És úgy volt, hogy veszünk fel egy videót, de nem vettünk fel. De mindegy, akkor gyors visszamegyek, gyorsan, egy erő, meg a speedet, és megyek is vissza ki gyorsan. Még veszi a gyere, mert 10 percet tudok felvenni. Gyertek ellenem, valakit hullasztottak, valaki engem nem hagy. Gyere, akkor PvP-zünk, gyere. Akkor gyere. Igen, gyertek. Köszi, belöktek, lökjetek be még hova, máshol nem lehet. Köszi. De miért kell rám jönni, mondd már el. És beüt ide. Nem tudom.
Te menj be a lávába, jó? Én nagyon fogok hamar kopni, mondtam. Gyere pofámba, baszlak. Jó, ezek csicskák 2v1. Arrébb 2v1. Arrébb. Ezt nem értem, miért kell? 1v1-ezek, akkor miért kell ilyen nyomorékoknak lennie, és akkor bejönni 2v2-be. Soha nem. Gyere! Széttaláznám a gyereket szerintem. Csak pofázzik. Nem neki, akkor jöjjön, ha ilyen nagy kemény vagy. Anyát picsájának kedli. Igen, bocsánatok államkodásért. Csak már felkúrt a játék. No kedli. Hát... Gyere szorítóba akkor, gyere. Nagyon kemény vagy, mi? Előbb te ütöttél ki, mert szállókkal. Nem ette be az OP-t, nem ette be. Írja ennyi. Figyeljétek gyerekek, mindjárt írja. Ennyi. Figyeljétek a gyereket. Mindjárt írja. Ennyi vagy. Figyeljétek. Ki tud lökni. Jaj. Hát is megyek egy kis másik szerúra. Szerinted itt nem tudom, elkezdek valami Skype